11 éve tudok már németül, de már az óviba is tanultunk ilyen németül, egy kicsit ilyen német dalokat, meg ilyen német néptáncokat is adtunk elő már az óvodába. Illetve jó, hogyha az ember tanul nyelveken, meg akkor sokkal jobban ki tudja magát fejezni, meg több helyre tud helyezkedni. Meg azért jó, hogyha az ember megérték külföldön legalább. 2010 óta tanulom a német nyelvet, Gyönkön az általános iskolában kezdtem el tanulni, majd 2017-től tanulom a Tolnai Lajos gimnáziumban, ahova jelenleg is járok. Számomra a német nyelv és a nemzetiség ápolása azért fontos, ugye származásomból adódóan is, illetve szeretném továbbra is fenntartani ezt a nemzetiséget. A miniszterelnökség 2011 óta ad ösztöndíjat a kiemelkedő tanulmányi eredményeket elérő nemzetiségi diákoknak, akik 20 hónapon át 30 ezer forintot kapnak. A Hőgyészi Hegyhárt Általános Iskola és Gimnázium, Tolnai Lajos Gimnázium és Kollégiumi Tagintézményében Törő Zsófia Klára és Heil Balázs vehette át az oklevelet és az ehhez tartozó ösztöndíjat. Az elismeréseket Süli János tárca nélküli miniszter, a térség országgyűlési képviselője és Soltész Miklós a miniszterelnökség egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkára adta át. A hagyományok ápolása is nagyon fontos, egy település megtartó erő lehet, ha kötődik valaki a nyelven keresztül is a múlthoz. Azon kívül kultúra, ipar, ipartelepítés szempontjából is, hogyha több nyelvű település, akkor más lehetőségeink vannak, akár kisebb üzemeket is ide telepíteni. Tehát óriási jelentősége van, nekünk meg olcsó villanyt kell gyártani, hogy az ipar ide települjön, ne a bérekkel versenyezzünk az ipari településért, hanem a villamos energia árával, és akkor a fiatalok pedig méltó bérezése itthon tudjanak maradni a szülők, nagyszülők környezetében. 24. órában vagyunk, ha minden igaz, a nemzetiségek megmentése érdekében. Átéltünk egy kommunista időszakot, amikor a nemzetiségeket és főleg a németeket elképesztő mértékben háttérbe szorították. Előzetés, elhallgattatások, minden történt. És nekünk az a szerepünk és feladatunk, hogy mindezt a szörnyű időszakot magunk mögött hagyva újra a nemzetiségi életnek és a nemzetiségi megmaradásnak a segítői legyünk. Soltész Miklós hozzátette, az elmúlt 10 évben 8-szorosára, 12-ről 96-ra nőtt Magyarországon a nemzetiségi intézmények száma. Ennek köszönhetően leginkább a német, de a többi nemzetiséghez tartozók is erősítik nemzetiségi identitásukat. A rendezvényen elhangzott, idén 17 nemzetiségi iskola 34 tanulója részesül ösztöndíjban, többségében német, mellettük szerb, horvát, szlovén, szlovák és román diákok kapnak támogatást. A Gyönki intézményben, Tolna megye legrégebben, 214 éve alapított gimnáziumában 4 évfolyamon 70 diák vesz részt német nemzetiségi oktatásban.